Imádod az izgalmat? Rajogsz az adrenalin löketért? Keresed a veszélyt? Akkor nézzük meg együtt a világ 10 legextrémebb élményét. A halál ketrece. Ausztráliában található az úgynevezett halálketrece. Egy igazán extrém élmény, ahol a látogatók egy átlátszó, akrilból készült ketrecbe kerülnek, majd 15 percig élvezhetik, ahogy a hatalmas, sós vízi krokodilok közelről úsznak mellettük, vagy ahogy etetik őket. Az attrakció során először biztonsági bemutatót tartanak, majd egy rendszer segítségével süllyesztik a ketrecet a krokodil medencébe, így garantáltan felejthetetlen adrenalin löketet nyújtva. Ez a különleges élmény lehetőséget ad arra, hogy testközelből is megcsodálhassuk ezen ősi ragadozók erejét és természetes viselkedését. Az üveghíd. Köszöntünk a Grand Canyon egy egészen más arcában. Nem az amerikai csodában, hanem a kínai Hunán tartományának egy hatalmas szurdokában, ahol található ez az elképesztő építészeti remekmű. A természet csodálatos látványa, ami inspirálta az Avatar című film Pandora bolygóját, arra ösztönözte az építészeket és mérnököket, hogy megépítsék a világ legnagyobb üveghídját. A 430 méter hosszú, 300 méter magasan elhelyezkedő híd 99 darab, 3 rétegű, átlátszó üvegpanélból épült, melyek révén a látogatók lélegzetelállító kilátásban részesülnek. Ugyanakkor, ha átkelni próbálsz rajta, jobb, ha figyelsz arra, hogy ne nézd le. Katapultos kilövés. Ha az ejtőernyőzés, a bungee jumping vagy a zipline már nem okoz elég rémületet, akkor a katapultos kilövés garantáltan felpörget. Új-Zélandon található ez az attrakció, amely egy középkori ostromfegyverre emlékeztető katapult segítségével indítja el a látogatókat. A rendszer egy erős, rugalmas kötéllel köti össze az utasokat, majd a katapult 150 méter magasra lövi őket a levegőbe. A szabad zuhanás során a testünk 1,5 másodperc alatt 100 km/órára is felgyorsulhat, szó szerint ágyúgolyóvá válunk, miközben átrepülünk a hatalmas hegyi völgyön. CN torony. Toronto városának egy ikonikus építménye, a CN torony, 32 éven át a világ legmagasabb építménye volt, mielőtt a dubai kalifa átvette a címet. Ma a CN torony egy önálló rádióadó toronyként működik, de még mindig vonzza a kalandorokat. A torony peremén 356 méter magasan található egy teljesen nyitott platform, ahol nincsenek hagyományos korlátok vagy falak. Csupán egy biztonsági kötél tartja a látogatókat. Itt a levegőben lengve élheted át az igazi szabadságot, miközben a föld elmosódott foltként tűnik fel a távolban. A föld leggyorsabb zipline-ja. Walesben található ez a zipline, amelyet sokan a föld leggyorsabb vonalának tartanak. Ez a különleges kialakítású hely úgy lett megtervezve, hogy az indulás pillanatától, nulláról 100 km/órás sebességre gyorsuljon mindössze 10 másodperc alatt. De itt még nincs vége. A kötél segítségével az utasok elérhetik a 200 km/órás sebességet is. Félelmetes kilátás a városra. Chicago szívében, a John Hancock Centerben található egy hidraulikus attrakció, amit azok számára terveztek, akik készek fizetni a félelemért. Az élmény 8 állomásból áll, ahol a látogatók egy ferde ablakhoz kapaszkodva 344 méter magasból csodálhatják meg a város panorámáját. Az áttetsző üveg akár 80 km-re terjedő kilátást biztosít, de amikor az üvegplatform szó szerint a talaj felé billen, az ámulatból pillanatok alatt rémület lesz. Szerencsére az oldalsó korlátok gondoskodnak arról, hogy biztonságban maradj a meredek lejtő végén. A Makaói torony. A bungee jumping egyre népszerűbb, és azok, akik a következő szintre szeretnék emelni az extrém élményt, ellátogathatnak a Makaói toronyhoz. Ez a világ legmagasabb bungee jumping lehetőségét kínálja, ahol 233 méter magasról vághatsz neki a zuhanásnak.
Az ugrás rendkívül extrém, a biztonságot és az élményt egy modern, rugalmas kötél nyújtja, ami akár 2 tonnás terhelést is kibír. Null gravitációs repülőgép. Ma már egyre több utazó keresi az olyan extrém élményeket, amelyek túllépnek a hagyományos repülés határain. Ezek a speciálisan átalakított repülőgépek, amelyek a megfelelő szögek beállításával ideiglenesen megszabadítanak a gravitáció terhétől, így az utasok a kabinokban szinte lebeghetnek. Ezzel az élménnyel nem csak akrobatikus trükköket próbálhatsz ki, de megtapasztalhatod azt az érzést is, amit az űrhajósok az űrben élnek meg. Bár az iparág még viszonylag új, már számos magas költségvetésű projekt, például a zenekari videóklipek forgatásai, választották ezt az innovatív módszert, ami emlékezetes és izgalmas látványt nyújt. Dubaj feletti zipline. Dubaj a fényűzés és a különlegességek városa, ahol a kalandok mindig új magasságokban emelnek. Itt található a világ leghosszabb városi zipline-ja, amely lehetővé teszi, hogy a dubaji kikötő felett szinte szuperhősként repülj végig. A pálya 1 kilométer hosszú, és akár 170 méter magasan halad a föld és a tenger felett. Az élmény során saját testsúlyod gravitációja hajt előre, és az átlagsebesség elérheti a 80 km/órát. Ha bizonytalannak érzed magad, a párhuzamos vonal lehetőséget nyújt arra, hogy valaki melletted élvezhesse ezt az izgalmas kalandot. Égbe vezető létra. Ausztriában található a híres égbe vezető létra. Ez az extrém nehézségű útvonal speciális kábellétrákat használ, hogy áthidalja azokat a sziklás szakaszokat, amelyeket másképp lehetetlen lenne megközelíteni. Az égbe vezető létra 43 méter hosszú és 210 méterrel a talaj felett helyezkedik el, igazi kihívást jelentve a mászók számára. Ha egyszer elindulsz rajta, nincs visszaút. Ez a 10 extrém hely minden szempontból próbára teszi a bátorságot. Legyen szó a krokodilokkal teli halálketrecéről, a lélegzetelállító üvegpadlós hídon való átkelésről, a katapultos zuhanásról, vagy a világ leggyorsabb ziplányán való száguldásról. Mindegyik élmény garantáltan felejthetetlen kalandot nyújt. Ha szereted a kihívásokat, készülj fel arra, hogy ezek az extrém kalandok egyszerre kínálnak izgalmat és veszélyt, miközben a biztonságra minden esetben nagy hangsúlyt fektetnek.